Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Vízi ökológusként mi elsősorban a vizes élőhelyeknek a működését szeretnénk megérteni, mint például itt mehetünk is, itt van a Balaton. A biológus és a Petri csésze egy klasszikus gondolattársítás. Ez sok mindenre alkalmas, egy 2, 3, 4, 5 fajt talán még bele is tudunk tenni, azokat együttesen tudjuk vizsgálni, de ha ennél többet szeretnénk, akkor azért ehhez egy kicsivel nagyobb térfogatra van szükségünk. Ilyenkor jönnek szóba a mezokozmoszok, amiben már egy jóval nagyobb vízmennyiséget bele tudunk tölteni, abba jó sok élőlény belefér. Ezek a 200 literes mezokozmoszok már mesterséges tavacskáknak tekinthetők, ahol a mikrobáktól a már szemmel látható vízibolhákig gyakorlatilag élőlények milliárdjait tudjuk egyszerre vizsgálni. Kontrollált körülmények között lehet kísérleteket végezni, például a hőmérsékletet lehet változtatni, lehet mérni különböző paramétereket, a víz különböző változóit, mint például a hőmérséklet, a vezetőképesség, az oxigén, pH, ezeket változtatni is lehet, tehát kontrollált körülmények között tudjuk az ökoszisztémáknak a válaszait vizsgálni a klímaváltozásra, az inváziós fajokra, inváziós fajoknak a betelepítésére például, akár a gyógyszermaradványokra. A 21. században az élőhelyvesztés, illetve az élőhelyek egyre jobban való felszabdalódása, fragmentálódása, a közöttük levő összeköttetéseknek az elvesztése egy nagyon komoly probléma. Amit itt látunk, az ennek egy mezokozmoszokkal való modellezése, tehát mi itt különböző élőhely hálózatokat építettünk ki, és ezeket különböző módon kezeljük. Vannak, akik egészséges hálózatban vannak, gyakorlatilag van köztük egy olyan vízcsere, ami a természetes módon a szomszédos tavak között egyébként is esetleg megtörténik, akár a madarak átszállítják egyikből a másikba mondjuk a mikrobákat, az algákat, az egysejtőeket. Van 3 olyan hálózatunk, akik gyakorlatilag beteg hálózatok, ők közöttük ezt az összeköttetést megszüntettük, és azt vizsgáljuk, hogy ennek milyen hatása lesz a biodiverzitásra. Vannak olyan élőlények a Földön, amelyekről még mindig nagyon keveset tudunk. Közel 200 éve kutatják őket a kutatók, mégis az utóbbi 30 évben derült ki a tudomány számára, hogy 99%-uk mind a mai napig szinte teljesen ismeretlen. Ők a mikrobák. Mindenféle baktériumok, vírusok, gombák, akik millió és milliárd számban fordulnak elő a környezetünkben, mégis alig tudunk róluk valamit. Több milliárd év óta élnek a bolygón, számos
olyan változás katalizátorai, amik az egész bolygó bioszféráját megváltoztatták, minden ökoszisztémában megvan a helyük, és mégis egyes funkcióik teljesen ismeretlenek. Egy ilyen vízi rendszerben, mint a Balaton, ők ott vannak a planktonikus algák között, oxigénnel látják el a rendszert, kivonják a széndioxidot. Ugyanakkor a folyamatot visszájára is fordíthatják, és a széndioxid és a különböző szerves vegyületek felszaporodását is idézhetik elő a rendszerben, megbolygatva ezt a természetes ökoszisztémát. Mi itt a Balatoni Limnológiai Intézetben azt a célt tűztük ki magunk elé, hogy a Balatonban és más vizes élőhelyekben lévő ismeretlen mikrobiális diverzitást feltárjuk, és a mikrobák szerepét az ökoszisztémában jobban megértsük. Ezt telepi megfigyelésekkel, ugyanakkor kísérletes elrendezésben is tudjuk vizsgálni, hogyan vesznek részt a mikróbák a klímaváltozásban, milyen hatással vannak a vízi rendszerekben. A közösség DNS-ének izolálásával, valamint ebből a gének meghatározásának útján tudjuk megmondani, hogy milyen élőlények, milyen arányban vannak jelen az adott élőhelyen, és milyen szerepeket költhetnek be, milyen folyamatokat katalizálnak. Kutatásunk során a vízből, az iszapból, de akár más környezeti mintából is az ott élő összes élőlény DNS-ét izoláljuk, a génkészletüket meghatározzuk, és ebből meg tudjuk mondani, hogy kik vannak jelen, milyen számban, és mégis milyen folyamatokban, milyen szerepük van az adott ökoszisztémában. Tavakban, és így a Balatonban is a vízben lebegő algák nagyon fontos alkotóelemei a vízi életközösségeknek. Ők nagyon fontos elsődleges termelői a tavaknak, ők termelik a tóban a szerves anyag jelentős részét. Ugyanakkor, hogy mi zajlik egy akkora tóban, mint a Balaton, a terepi mintavételekkel nem tudjuk teljes egészében feltárni, ezért szükség van különböző egyéb megoldásokra is, például mezokozmosz kísérletekre, ahol feltárhatunk specifikus ok-okozati összefüggéseket azzal kapcsolatban, hogy a fitoplanktonok az összetétele és működése hogy változik különböző környezeti változók és ezek interakciója mentén. Például ilyen a klímaváltozás is, hogy a klímaváltozás hogy befolyásolja a fitoplanktonnak egyrészt az összetételét, és azon keresztül a funkcióját és szerepét az édesvízi, mondjuk úgy planktonikus táplálékhálózatban. Idén nyáron végeztünk egy kísérletet, amiben a klímaváltozás különböző aspektusait kívántuk megvizsgálni. A vízi életközösségek, szűkebb értelemben a lebegő élőlények, az úgynevezett planktonnak a diverzitására és a működésére. És egyrészt vizsgáltuk a megemelkedett átlaghőmérsékletnek a hatását, ami egy 3 fokos hőmérséklet emelkedés jelentett, illetve az extrém klimatikus eseményeknek, jelen esetben hőhullámoknak a hatását is. Az extrém klimatikus eseményeket, ezeknek a hatását sokkal kevésbé ismerjük, mint mondjuk az átlaghőmérséklet emelkedés hatását, hiszen sokkal kevesebb ilyen irányú kísérletet végeztek az elmúlt években. Ugyanakkor egyre fontosabbá és egyre relevánsabbá válnak ezek, akár gazdasági szempontból is, mert például egy extrém hőhullám az országnak a búzatermelésére is hatással lehet. A klímaváltozásnak a hatása, annak az erősödése, ez egy lassú, fokozatosan változó folyamat. Ugyanakkor azt nem tudjuk megvárni, hogy a hatásait hosszabb időtávlatban vizsgáljuk, ezért szükséges az is, hogy rövidebb időtartamú szabályozott kísérletekben vizsgáljuk ennek a hatását. Ennek a hatása egyrészt vizsgálható az összetétel vizsgálatán keresztül, ami mikroszkópos technikát rejt magában, ott kapunk egy pontos képet a taxonomi összetételről, de ez rendkívül időigényes, ezért szükségünk van olyan módszerekre is, ahol gyorsabb, hatékonyabb módon vizsgálhatjuk a funkcionális összetétel változását, és erre egy alkalmas módszer többek között az állomási citometria, ami egy átfogó képet ad egyrészt a közösségnek az időbeli változásáról, másrészt a különböző kezeléseink vannak, akkor a kezelések közötti összetételbeli eltérések, az eltérés mértékéről kapunk egy információt.
háztartásokban egyre sűrűbben találkozunk különböző okos gépekkel, porszívó, televízió és a többi. És ezek a technikák igazából szép lassan befolynak a tudományos kutatásba is. Egyrészt azért, mert a terepi mintavételekkel hiába megyünk ki minél gyakrabban, nem tudjuk lefedni a közösségben végbe menő dinamikus változásokat, tehát valami egyéb technológiára van szükségünk, többek között olyan okos szondákra, amikkel rövid időközönként nyomon követhető a különböző abiotikus és biotikus paramétereknek a változása.